Megnéz és elvarázsol. Bámulsz, hogy mi van, nézel mi. Egyik csapatnak sem sikerült igazán jól az első támadás sorozat, hiszen mind a ketten kényszerültek elrúgni a labdát negyedik kísérlet után. Most pedig kövessük végig a Győr Sharks második támadás sorozatát. Fehérben tehát a Győr Sharks, piros-feketében szokásos mezében tehát a Budapest Wolves. Elsőre futójátékot választanak. És Végvári Attila volt ott, és megakasztotta a futójátékot. Bőven a line of scrimmage mögött. Ezúttal dobni fog a quarterback, nem is rossz a dobása, és rögtön az első touchdown a mérkőzésen. Pubai Mátyás maradt le Szentmihályi Ádámról, aki 30 yardért kapta el a labdát. Nézzük az extra pontot, és bizony ez nem jó. És blokkolták. Volt egy büntetés az imént, úgyhogy megint second down, és ezúttal már nem hibázik Bencsics. Tökéletes az átadása, mi több, megy a futás, és a vége bizony egy touchdown lesz. Így is van, Piros Krisztián fantasztikus elkapó játéka. Azt hiszem, hogy magyar pályákon ilyen szintű elkapást ritkán lehet látni, mindenképpen megérte megnézni. Gyönyörűen vitte utána tovább, hiszen az elkapás csak az egyik része volt, azt még be is kellett futni, és itt az extra pont is jó. Az első negyedben azért ennyire nem volt gördülékeny a játék, de most Bencsics nagyon belejött. Egy nagyon hosszú passzal próbálkozik, és végül megvan az elkapás. De nézzük, hogy így történik ezzel majd a következőkben is. Óriási passz Bencsicstől, és interception Bencsics Márkot. Ezúttal is megpróbálja valaki követni, de az az ember hamar lemarad. Próbálnak, megint elmegy mellett, és visszavág középre. Egyelőre nem nagyon tudnak vele mit kezdeni, úgy fut, mintha csak running back lenne. Tökéletesen viszi végig. Láthatunk Magyarországon, és egy futójáték megint a Wolves-tól. Próbál megcsizmozni, berepül, touchdown, Budapest Wolves. Na hát valahogy legjobb védő állította meg. Aztán jön Bencsics, ezúttal is kilép onnan a zsebből, de most egymaga indul meg az endzone felé, és oda is ér. Gyönyörű touchdown futott a quarterback, a labda. Bencsics egy play action után kiréz, nézi a célpontot, gyönyörűen mozog el megint a védők elől, óriási blokkolás, repül a labda, királycsanál, touchdown, Budapest Wolves! Mihály ejtette ki, és el is kell rúgni a labdát. Szabó Roland megint, igen, hosszúra sikeredik amúgy a punt egyébként, 45 yardos. Piros Krisztiánnál a labda. Egyelőre jó a visszahordás, mi több. Ez már annál is jobb. A vonal mentén nem tudom, hogy utolérheti-e valaki. Senki, újabb touchdown. A győri gárda. Repül az a labda, és touchdown Győr Sharks. A vége tehát 33-12 a Wolves javára, az MVP Bencsics már 2 dobott és egy futott touchdownnal. Míg a Budapest Wolves 2 mérkőzés, 2 győzelem.